Sziasztok! Rajzoljunk együtt homokvárat! Húzzunk középre egy hullámos vonalat. Ennek a közepére egy fordított U betűt rajzolunk. Ez lesz a homokvár kapuja. Ennek a két oldalára húzzunk egy-egy függőleges vonalat. Ezeket pedig összekötjük ilyen szögletes vonallal. Ugyanilyen vonalakat húzunk a vár mindkét oldalára. Ezeknek a végeibe egy ferdevonalat húzunk, amiket egyenesen lefelé folytatunk. Ezután ide felőre húzzunk két egymás felé dőlő vonalat, amiket összekötünk. Ennek a végeibe egymástól távolodó ferdevonalat húzunk. Erre rajzoljunk egy keskeny téglalapot. Majd erre egy háromszög kerül. Ennek a tetejére húzzunk egy függőleges vonalat, aminek az egyik oldalára egy háromszöget rajzolunk, ide fentre rajzoljunk egy pici karikát. Ezután rajzoljatok nektek tetsző helyekre ablakokat. Végül a homokvár alá görbe hullámos vonalakkal rajzoljátok meg a homokot. Ha elkészültetek, színezzük ki! Köszönöm, hogy itt voltál, remélem tetszett, és legközelebb is együtt rajzolunk. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!